A daytoni békemegállapodás 1995-ös elfogadása óta Magyarország aktív szerepet vállal a bosznia-hercegovinai nemzetközi békefenntartó, illetve a biztonsági helyzetet stabilizáló missziókban. A Magyar Honvédség EUFOR kontingens 24. váltásának kibocsátó ünnepségén Székesfehérvár és Fejér megye vezetői, a történelmi egyházak képviselői mellett részt vett Sáfár Albert dandártábornok is. A Magyar Honvédség parancsnoksága törzsfőnökének támogató helyettese beszédében kiemelte, hogy a balkáni térség, ezen belül Bosznia-Hercegovina stabilitásának megtartásában történő részvétel Magyarország számára elemi érdek. A Magyar Honvédség jelenleg több mint 160 katonával a harmadik legnagyobb hozzájáruló nemzet az EUFOR erőkhöz. Szerepvállalásunk súlyát nem csak az említett létszám jelzi, hanem a kulcsfontosságú pozíciók betöltése is. Az EUFOR parancsnokság és a NATO parancsnokság törzsfőnöki posztját is évek óta magyar katona tölti be. Jelenleg Szabó László dandártábornok, rangidős nemzeti képviselő, illetve Bárdos Antal ezredes töltik be ezeket a pozíciókat. A missziós szolgálatra induló kontingens feladatai közé tartozik a többi között a járőrözés, a tábor őrzésvédelem, a készenléti szolgálat, valamint a tömegkezelő műveletekben való részvétel. A Magyar Honvédség EUFOR 24. váltásának parancsnoka Pintér István alezredes elmondta, hogy a külszolgálatra induló állomány alapos felkészülés végén sikeres zárógyakorlatot hajtott végre. Az alezredes az állomány missziós tapasztalatával kapcsolatban elmondta. Többen vannak, akik már 2-3 alkalommal is teljesítettek az adott misszióban szolgáltat, illetve más missziós tapasztalatokkal is rendelkeznek. Összességében elmondható, hogy az állomány jól felkészült a feladat végrehajtására, ennek tanúbizonyságát adták a teljes felkészülés során, és mostanra az állomány jól összekovácsolódott, amit mindenképpen kiemelnék, én bízom a katonák hivatástudatában, hazaszeretetében, mindezáltal a misszió, tehát a külszolgálat sikeres végrehajtásában. A kiutazó állomány 2020 márciusa és szeptembere között teljesít majd szolgálatot Szarajevóban.